Az én tervem nem az, hogy ott hagyjuk, hanem hogy elfoglaljuk Brüsszelt. Orbán Viktort az idei év ünneprontójának kiáltották ki. Hát ha rossz a buli, akkor az ünneprontó ember az nagyon is hasznos. Ursula von der Leyen támogatná az újrázását? Hát nem ettem messzet. Létrejött a találkozó Zelenszky elnökkel. Milyen volt ez a találkozó? Hát együtt ültünk a páholyban, ha ezt találkozónak lehet nevezni. Ukrajna nincsen abban az állapotban, hogy meg lehessen vele kezdeni a tárgyalásokat. Mikor találkozik Szoboszlai Dominikkal? Nem az a kérdés, hogy én mikor találkozok velem, hanem ő mikor hajlandó majd velem találkozni. Köszöntöm a kedves nézőket és a hallgatókat, ez itt a Mandiner Reakció és a Stratéga heti kibeszélő podcastjainek különleges kiadása. Én Kacsó Dániel vagyok, és Póca István kollégámmal fogjuk kérdezni heti vendégünket, Orbán Viktort. Miniszterelnök úr, köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Szelíd erőszaknak engedtem, köszönöm, hogy itt lehetek. Jó napot kívánok! Létezik egy Politico című lap, ami olykor-olykor, mintha benfentes információk jelennének meg a brüsszeli felvilágról. Persze igyekszünk ezeket dekódolni, és olvastam egy összeállítást, készítettek egy tablót, ahol Orbán Viktort az idei év ünneprontójának kiáltották ki. Mit szól ehhez a megbélyegzéshez, véleményhez? Hát ha rossz a buli, akkor az ünneprontó ember az nagyon is hasznos. Ha komolyan vesszük a dolgot, akkor azt érdemes tudni, hogy a Politikot azt nem Európából szerkesztik. Tehát az egy Európán kívüli nagy politikai szereplő véleményét tükrözi az európai politikáról, így kell tekinteni rá. Világos, egyet idéznék abból azért belőle. Azt írják, ezek szerint amerikai sugalmazása, hogy Tuskként tartotta fogva már, mint a magyar miniszterelnök, Brüsszelt a szakpolitikai ügyek megvétózásával, hogy pénzt szerezzen magának. Ezt az mondatot tudná segíteni nekünk értelmezni. Nem érdemes. Igen, de hát nem emlékszem ilyen esetre. Tehát egyetlen olyan eset sem volt, amikor bármilyen szakpolitikai, tehát nevezzük úgy szellemi szempontból önálló minőséggel bíró kérdésben a mi álláspontunkat az határozta volna meg, hogy kapunk-e pénzügyi támogatást, vagy nem. Én büszke vagyok arra, hogy a magyar diplomácia ezt a két dolgot eddig is külön tartotta, meg ezután is külön tartja. Vannak pénzügyi kérdések és pénzügyi alkuk, ilyenek mindig lehetnek, meg vannak mély szakpolitikai vagy elvi jelentőségű ügyek. A kettőt sosem szabad összekeverni, én sose követtem el ezt a hibát. Láttam sok politikust megbukni, akik nem tudták a stratégiát meg a taktikát és az ahhoz kapcsolódó kérdéseket külön választani, hanem összekapcsolták. Abból mindig baj van. Egyetlen tisztázó kérdés még engedjen meg ezzel kapcsolatban. Ugye az uniós forrásokra, illetve azok egy részére várunk már jó ideje, és most hallani olyan híreket, hogy egy nagyobb feloldás kerülhet sorra. Mit lehet erről most jelenállás szerint tudni? Bár ez úgy tűnik egy never ending story lassan. Hát, magyarok vagyunk, van nekünk erre a helyzetre is megfelelő nyelvi formulánk. Hisszük, ha látjuk. Most mondanak mindenfélét, azt mindenki tudja, hogy Magyarország minden kérést, feltételt kitárgyalt és teljesített. Tehát ma nincs olyan az ország működésének minőségével kapcsolatos valódi kifogás, ami megállná a helyét. Ami volt, azokkal választattunk. Még olyan megoldásokat is elfogadtunk, aminek semmi értelme nem volt, de miután Brüsszel azt gondolta, hogy ez így jobb, jelentősége itthon meg nem volt, számos ilyen példát tudnék, azt mondjuk, hogy örüljetek. És akkor azt megcsináltuk. Tehát nekünk nincs tennivalónk az uniós pénzért, nem kell nekünk semmit sem tenni már, hiszen az nekünk jár. A kiinduló helyzet az nem az, hogy ők adnak nekünk pénzt, hanem a kiinduló helyzet az az, hogy van az uniónak egy 7 éves költségvetése, amit közösen fogadtunk el. Abban mindenki befizet, és mindenki vesz is ki valamennyit. Mi miután kevésbé vagyunk fejlettek, ezért kevesebbet fizetünk be, mint amennyit onnan kiveszünk. Más országok is vesznek ki, csak ők többet fizetnek be. És ez a pénz jár nekünk, ennek ide meg kell érkezni előbb vagy utóbb. Én hajlandó vagyok pénzügyi kérdésekről pénzügyi alkukat kötni, de nem vagyok hajlandó pénzügyi kérdésekről stratégiai vagy szakpolitikai alkukat kötni. Azért van itt egy visszatérő kérdés, ez pedig Ukrajnának a kérdése az EU-s pénzekkel kapcsolatban. És azt is látjuk, hogy az ukrán-magyar viszony nem a legfényesebb talán. És pont a minap volt egy találkozója
létrejött a találkozó Zelenszkij elnökkel. Milyen volt ez a találkozó? Hát együtt ültünk a páholyban, ha ezt találkozónak lehet nevezni, miközben a nép éjjenezte a frissen megválasztott argentin elnököt. Hát mondjuk tárgyalási helyzetnek nem nevezném, de volt az ukránok elnökének mondandója a számomra, és ezért kihasználtuk az alkalmat, és váltottunk szót egymással. És önnek is volt mondandója? Miután, ha kérdezik az embert, akkor, és jó nevelt, akkor válaszol. Én válaszoltam. Az ukránok most több új törvényjavaslatot nyomtak át gyakorlatilag egyik pillanatról a másikra. Ezek a mi szempontunkból elegendőnek tűnnek? Gondolok itt elsősorban a kisebbségekre. 8 évvel ezelőtt vették el a kisebbségi magyarok jogait. Első pillanattól kezdve tiltakoztunk és küzdöttünk azért, hogy adják vissza. Ez 8 évig nem sikerült. Most valahogy, nyilván a karácsony közelettével, Szentlélek segedelmével csak megszületett egy törvény, amely valamit ad a magyaroknak. Most tanulmányozzuk pontosan, hogy kell ezt a törvényt érteni. De nagy reményeket nem fűzök hozzá, mert a mi megközelítésünk egészen más. Mi azt mondjuk, hogy 2015-ben elvettetek egy törvényt a magyaroktól, adjátok vissza. De ne egy újat csináljatok, azt, ami egyszer már volt, aminek ismerjük a szövegét, a szavait, ismerjük a végrehajtását, tudjuk, hogyan működik, azt akarjuk visszakapni. Se többet, se kevesebbet. Adjátok vissza, amit elvettetek. Ez nem az. Az idei utolsó Európai Uniós csúcs előtt állunk, és hát azért eléggé felstrófolták a várakozásokat Ukrajnával kapcsolatban. Aztán miniszterelnök úr hűtötte a kedélyeket itt az elmúlt időszakban. El tudná mondani, hogy mi a magyar koncepció Ukrajnának a csatlakozásával kapcsolatban? Több kérdés is van az asztalon, ami összefügg Ukrajnával. Ebből az egyik a csatlakozás kérdése. A magyar koncepció a következő: az Európai Unió egy szörnyű hibát készül elkövetni, és meg kell ebben őket akadályozni. Akkor is, hogyha 26-an akarják ezt elkövetni, és csak mi vagyunk szembe. A hiba a következő: a tagság és az unióhoz való csatlakozás az egy olyan procedúra, egy olyan eljárás, amelynek nagyon világosan szabályozott keretei és részletei vannak. Milyen kérdésekben, milyen mélységben, milyen feltételeket kell teljesíteni. Ez így volt Magyarország esetében is, egy évtizedig is eltartott ez. És hogyha ezek a feltételek teljesülnek, ahogy ott mondják, merit-based, vagyis érdem alapon, a nyújtott teljesítmény alapján lehet dönteni arról, hogy fölvesznek valakit. A csatlakozási tárgyalás megkezdéséhez is egy bizonyos minőséget már mutatni kell, hogy legyen esély arra, hogy a tárgyalások eredményeképpen egy olyan országgá válik a belépni akaró, mint azok, akik fogadni fogják őt. Most az Unió szakítani akar ezzel a gyakorlattal. És most először azt mondja, hogy ez nem ilyen kérdés. Hanem azt mondja, mint a mai napon is olvashattam több európai vezető szájából, hogy ez egy geostratégiai kérdés. Tehát valójában Ukrajna nincsen abban az állapotban, hogy meg lehessen vele kezdeni a tárgyalásokat, de a háború miatt, geostratégiai okokból, mondjuk úgy, hogy politikai okokból mégis meg kell velük kezdeni. Ez egy tévedés szerintem. Ez egy hiba, ezzel tönkretesszük az Európai Uniót. Nem mérjük föl egy ilyen csatlakozásnak a következményeit, károkat okozunk magunknak, olyanokat is, amiket még csak föl sem mértünk. Mezőgazdaság, a kohéziós forrásoknak a kérdése. Most épp a fuvarozók mutatják be, hogy csak egy-egy szakma esetében is a fölkészületlenség az milyen tumultuózus jelenetekkel tud járni 3 ország és Ukrajna határvonalán, és sorolhatnám tovább. Tehát ha a magyar álláspont az, hogyha támogatást akarunk adni Ukrajnának, geostratégiai jelzést, akkor adjunk. De ez nem a tagság. A tagságot hagyjuk meg annak, ami. Ha jelzést akarunk adni, akkor kössünk egy szerződést Ukrajnával, nevezzük mondjuk stratégiai partnerségnek. Most van egy partnerségi megállapodás az Unió és Ukrajna között. Emeljük meg ezt egy szinten magasabbra, nevezzük stratégiai partnerségnek. Ott rögzítsük, hogy milyen támogatást adunk geopolitikai okokból. Biztonságit, pénzügyit, gazdaságit, de ezt ne keverjük össze egy tagsági tárgyalással, aminek teljesen más alapjai vannak. Arról nem beszél, hogy vannak olyan országai Európának, amelyek már hosszú évek óta tárgyalnak, és nem jutnak előre, miközben Ukrajna meg hátulról geostratégiai okokból egyszer csak előre kerül. Tehát szétrombolunk mindent, hitelességet, megbízhatóságot, kiszámíthatóságot. Ezért én azt mondom, hogy vegyék le a napirendre a tagságot, Magyarország ehhez ragaszkodni fog, tehát ez a kérdés meg sem
nem is érdemes komolyan megvitatni, ez az út el van zárva, mert Magyarország ehhez nem járul hozzá. De beszéljünk értelmesen arról, hogy egy stratégiai partnerség keretében adjunk az ukránoknak dolgokat, amelyekben geostratégiailag megerősítjük őket. Ez a magyar pozíció. Csak feltételezni tudjuk, bár nem leszünk ott, hogy ezek után nem lesz túl jó hangulat ezen az uniós csúcson, de én olvastam a Financial... Sosem volt ambícióm, hogy jókedvel derítsem az urakat és a hölgyeket. Az volt a célom, hogy elérjem a magyar szempontoknak megfelelő végeredményt. Nyilván nem vonatkozható el semmi ennek kapcsán a háborútól. Jelenleg ugye Oroszország és Ukrajna háborúban áll. Potenciálisan, hogyha most lenne uniós tag Ukrajna, akkor Európa egy részét megszállalt tartana Oroszország, de nyilván itt még azért nem a holnapról beszélünk. Azt írja a Financial Times... Bocsánat, ez egy fontos kérdés, amit ön most itt fölvet, hogy egy olyan országgal akarunk csatlakozási tárgyalásokat kezdeni, és aztán nyilván fölvenni őket, mert nem azért akarunk tárgyalást kezdeni, hogy ne vegyük föl őket, hanem azért, hogy fölvegyük őket, aminek egyébként nem világos, hogy a jogi határai egybeesnek-e a tényleges szuverenitásával, nem esnek egybe, mert egy ötödét megszállva tartja Oroszország. Egy olyan országot akarunk fölvenni, aminek nem tudjuk a lakosság számát, nem tudjuk a mezőgazdasági művelésre alkalmas területének a mértékét sem, ami a támogatások szempontjából kulcskérdés, mely egy része szintén megszállás alatt van. Soha nem volt példa arra, hogy az Európai Unió fölvett volna valakit, aki háborúban áll, és emiatt se a lélekszám, se a terület nem tisztázott. Ez lenne az első eset. És hát ugye zajlik a háború. Az a koncepció, az mennyire lehet reális, amit egyre több elemző és külföldi lap is, köztük a már idézett, említett Financial Times jelzett, hogy az Egyesült Államok is kezd kisorolni a konfliktus támogatásából, talán az ottani társadalmi ellenállás hatására, vagy a közelgő választások, vagy a kettő együtt, és minthogyha ezt a problémát Európára szeretné rátolni, pénzügyileg is, fegyverekben is oldja meg ezt a helyzetet, inkább ő, és az Egyesült Államok így tehermentesül, eddig ugye azért igencsak mellett álltak Ukrajnának. Lehetséges, hogy az uniós csatlakozási folyamat megkezdése, ez az erős jelzés, ez egy ilyen tervnek, koncepciónak a része, hogy Európa most odarakja magát, ahogy Baerbock német külügyminiszter fogalmazott, most nincs idő játszmákra, mert azonnal dönteni kell. Ez a ön által ismertetett spekuláció, ez nem zárható ki. Tehát lehet, hogy így van. Én azonban először hátrább tennék egy lépést, és azt tenném az asztalra, hogy egyáltalán ezek a spekulációk miért születhetnek meg. Ezek a spekulációk azért születhetnek meg, mert Ukrajna vesztésre áll. Tehát szó se lenne itt semmilyen kifarolásról, meg átengedésről, meg amerikai teheráthelyezésről, hogyha egyébként masíroznánk a diadal útján. A valóság az, amivel szembe kell nézni, hogy volt egy döntése a nyugati világnak, nekünk európaiaknak és az amerikaiaknak, amit nevezzünk úgy, hogy egy stratégia, hogyan segítsük hozzá Ukrajnát a győzelemhez. Azt az Ukrajnát, amit kétségkívül minden nemzetközi jog és emberi normával ellentétes módon az oroszok lerohantak, megtámadtak, és a nemzetközi jogot figyelmen kívül hagyva katonai hitfőállásokat építettek ki egy másik szuverén ország területén. Nekünk volt erre egy válaszunk, hogy hogyan tudjuk megsegíteni Ukrajnát. És azt mondtuk az ukránoknak, hogy mi készen állunk arra, hogy annyi támogatást adunk nektek, pénzügyi és fegyverzeti támogatást, amennyire csak szükségetek van, és ha ti együttműködtök velünk ebben, akkor ti lehettek elég erősek ahhoz, hogy a frontvonalon legyőzzétek az oroszokat. A frontvonalon ti győzni fogtok, ez Oroszországban elindít egy válságot, a támadásra parancsot adó orosz elnök belpolitikai bajba kerül, lesz egy új vezetés Moszkvában, és az új vezetéssel majd kötünk békét. Ez volt a terv. Most azért jönnek elő az ön által is idézett spekulációk, mert erről a tervről kiderült, hogy nem működik. Sőt, egyre többen mondják azt, hogy Ukrajna nem fog nyerni a frontvonalon. Nekem az elején is az volt a véleményem, hogy csoda kellene ahhoz, hogy ez bekövetkezzen. Sosem lehet az ilyesmit kizárni, meg egy nép, hogyha az életéért küzd, akkor joga van a csoda nevű várakozásnak megfelelően eljárni, ebben mi nem szólhatunk bele, nem beszélhetjük le az ukránokat arról, hogy harcoljatok, hogyha egyszer harcolni akarnak. De azt világossá kellett volna tennünk a legelején, hogy mi egyáltalán nem vagyunk abban biztosak, hogy egy Oroszországgal szemben harcoló Ukrajna, aminek nem adunk katonát,
csak pénzt adunk, meg fegyvert. Magyarország még fegyvert se. Az le tudja győzni egy háborúban Oroszországot. És nem is készült semmilyen B-terv, csak ez a győzelmi terv. És ez most befutcsolt. És most itt áll mindenki, és tologatja valahogyan a felelősséget. Az ön kombinációja mögött is az van, hogy ki a fene akar egy amerikai elnökválasztási kampányban arról beszélni, hogy Afganisztán után hogy szúrta el Ukrajnát. Hát nyilván a hivatalban lévő elnök nem akar ilyet. A bejövő elnöknek meg esze ágában sincs finanszírozni egy olyan tervet, ami nyilvánvalóan megbukott, és meg az elődje indította. És itt vannak az európai vezetők, akik végig azt mondták, hogy ez jó lesz. Hát csak haza kell menni, és azt kell mondani, hogy nem lett jó. Sőt, 50 milliárdot kell most betenni, aztán ki tudja holnap meg még mennyit és mennyit és mennyit. És nem tudjuk, hogy hol a vége, és nincs kijárat ebből a csapdából. Tehát mindenki próbál úgy helyezkedni, hogy valahogyan a felelősséget valaki másra a saját irányából el tudja tolni, hárítani. Egyetlen kivétel van, ezek vagyunk mi. Mi az elején megmondtuk, hogy szerintünk ez átgondolatlan, előkészítetlen, túl nagy a kockázata ennek a stratégiának, másik stratégia felé menjünk, tűzszünetre dolgozzunk inkább, próbáljunk béketárgyalásokat elindítani, és ne ringassuk magunkat abba az illúzióba, hogy képesek lesznek az ukránok a mi támogatásunkkal megnyerni ezt a háborút. Mi vagyunk az egyetlenek, akik, bár nem kívántuk, hogy ide jusson a helyzet, mint ahol most van, de akik abból indultak ki, hogy ez bekövetkezhet. És ez túl nagy kockázat, amit nem érdemes vállalnunk. De paradox módon ez jelentheti azt is, hogy ezeknek a körülményeknek a felállásával mondjuk jövőre, vagy belátható időn belül mégis véget ér a konfliktus, mert ugye arról volt szó a kezdetekkor, hogy ha Amerika úgy dönt, akkor úgy lesz. Hát most itt vagyunk ebben a bajban. Nem tudjuk, mi lesz. Én egy dolgot tudok most is csak mondani, hogy továbbra sem tudott senki meggyőzni arról, nem látok olyan meggyőző erejű fejleményeket, hogy azt mondhassam, hogy a mostani stratégia folytatása elhozza Ukrajna katonai győzelmét. Ellenben azt látom, hogy minden nap meghalnak százak és ezrek. Árvák, özvegyek maradnak, megsérült végtagjaikban megsérült fél életüket elvesztő túlélők, szóval borzalom. Ez egy nagyon durva háború, most elméletileg beszélgetünk. Meg felelősségről, meg sikerről, meg kudarcról. De ez egy nagyon durva háború. Ez olyan durva háború, mint az első, meg a második világháború volt. Amit a frontvonalon zajlik, az semmiben nem különbözik attól a sok filmtől, amit láthattunk az első és a második világháború iszonyatairól. Tehát miközben mi európaiak ilyen elegánsan beszélünk, hogy valaki más harcol, meg majd támogatjuk, közben tudni kell, hogy ott emberek esnek el naponta, 100-ával, meg 1000-ével. Tehát ez egy nagyon véres háborúja Európának, csak hozzánk sokkal inkább a diplomáciai, meg geopolitikai spekulációk jutnak el, és nem pedig a tényleges háborúnak a véres valósága. Arról nem beszélve, hogy voltak olyan pillanatok is, és ki tudja, visszatérnek-e azok, amikor egy háborús eszkaláció a nukleáris irányban sem volt kizárható. Tehát ott sétált az egész emberiség egy nukleáris háborúnak a szélén. Voltak ilyen hónapok. Tehát én azt gondolom, hogy tűzszünet, béketárgyalások, amint lehet. Beszélgettünk az európai oldalról, de van ott egy másik oldal, az orosz oldal is. És ugye Vladimir Putyin. A kérdésem az, hogy szabad-e találkozni Vladimir Putyinnal, és tervez-e találkozni Vladimir Putyinnal újra? Hát... Ha jól látom, akkor most éppen Szaúd-Arábiában volt, ahol a király fogadta ágyúlövésekkel, ahol én találkoztam vele Pekingben, ott éppen a világ legnagyobb gazdaságának első vezetője, a kínai elnök fogadta őt. Tehát az a játék, amit a nyugatiak csinálnak, hogy azt gondolják magukról, hogy a velük való találkozás, vagy a velük való nem találkozás, az valafajta morális tartalmat hordoz, az teljes félreértés a nemzetközi politikának. Tehát ők azt gondolják, hogy nem találkoznak Vladimir Putyinnal, akkor neki álmatlan éjszakái lesznek, és nem tud mit kezdeni ezzel a borzalmas morális degradálással, hogy nem találkoznak vele a nyugat. Ez egy mese, egy félreértés. Ez a nyugat önhitségének egy világos diplomáciai bizonyítéka. A politika az eredményekről, a következményekről, a valóságról. Sok millió ember életének a valóságáról szól. Ezért, ha csak valami egészen elképesztő ok nincs rá, mindig találkozni kell, mindig tárgyalni kell. Valamilyen szinten mindig fönn kell tartani a kapcsolatot, hogy véget lehessen vetni a konfliktusoknak. De engem ezért soha nem is érdekelt, hogy a nyugatiak mit mondanak arról, hogy én találkozok az orosz elnökkel, vagy nem. Azt majd én eldöntöm,
hogy a magyar nemzet érdekei szempontjából kell-e találkozni, vagy nem. És ebben nem fog befolyásolni se Brüsszel, se Berlin vélemény. Volt itt egy másik találkozó is Emmanuel Macron francia elnökkel. Korábbi években azt lehetett látni, hogy a sajtón keresztül üzengettek egymásnak, és minthogyha egymásnak az ellentétei lennének az európai politikában, a két ellentétes Európa víziónak a megtestesítője. Most pedig azt láthattuk, hogy találkoztak, személyesen találkoztak, és a találkozó egy nagyon jó hangulatban, öleléssel indult, és egy nagyon barátságos megbeszélésnek tűnt, nyilván a kamerákon keresztül. Milyen az Orbán-Macron tengely? Létezik ilyen? Nem nagyon, mert olyan kocsi, aminek egy nagy kereke van, meg egy kicsi, és az volna összekötve, az nem működik. És az ember jó, hogyha tudja, hol a helye, meg melyik súlycsoportba osztották be. Tehát azért Magyarország egy büszke ország, megvan az önbecsülésünk, meg az önbizalmunk is, de azért a realitásokkal tisztában vagyunk. Tehát Franciaország az Franciaország. Az egy 61 néhány milliós ország, ami atomhatalom. És dacára annak, hogy időnként megbetegszik a gazdasága, az egy fantasztikus erővel rendelkező gazdaság. A saját űriparukkal, és így tovább. Tehát nem kell a franciákat itt alaposan körül járnunk. Az egy nagyon komoly hatalom, Magyarország nem ebben a kategóriában van. És nyilván az ügyekre gyakorolt befolyás is összefüggésben áll azzal, hogy kinek mekkora a hatalma, befolyása, súlya és ereje. Tehát én Macron elnök úrral nem azonos súlyú partnerként tudok tárgyalni, csak mind a kettőnknek van egy közös problémája és egy közös szerelme. Ezt úgy hívják, hogy Európa. És mindegyiknek van egy nézőpontja. Neki a nagyé, a mi esetünkben egy 10 milliós országé, neki egy nyugati, atlanti óceánparti országé, nekünk meg egy közép-európai nézőpontunk. És elfogytak azok a politikusok Európában, akikkel az ügyek intézésének dosszészagú ügyein vagy hangulatán túl, megbeszélésein túl lehet vizionárius kérdésekről, nagy összefüggésekről, koncepciókról tárgyalni. A francia elnököt megválasztják, nem lehet leváltani. Ő biztonságban van. A többiek Európában szinte mindenki naponta harcol a székéért. Ő abban a helyzetben van, hogy számára a politikának a vízió is része. Az ő számára a filozófia is a politika része. Az ő számára a nagy összefüggések is a politika része. De aki naponta harcol a túlélésért, ezt a luxus nem engedheti meg magának. És a másik ember, aki még ilyen szerencsés helyzetben van, az én vagyok. Az a luxus, hogy én is olvashatok, gondolkodhatok, és nem a napi túlélésért harcolok, az nekem megadatott, illetve megadta a magyar nép tekintettel arra, hogy egy olyan kétharmados támogatottság van a parlamentben, amely kőkemény, erőteljes, nem kell koalíciós vitákat folytatnom, a Fidesznek az egysége is olyan erős, hogy nem kell a párton belüli összeműködés érdekében napi 1-2 óránál több energiát erre fordítani, marad idő másra. Ezért van az, hogy a mi tárgyalásaink Macron elnök úrral, meg hol sikeresek, hol nem, de mindig izgalmasak. Mert a nagy része általában nagyobb összefüggésekről szól, nem pedig konkrét ügyek intézéséről. Úgyhogy mindig örülök, ha meghív engem, én is mindig meghívom őt, szívesen látom, egyre több közös ügyünk is van. Kétség kívül, hogy például a Száhelövezet, migráció, de kétség kívül igaz, hogyha a beteg, a szerelmünk közös tárgyának betegségére gondolunk, Európa betegségeire, akkor ő egy másfajta gyógyszert és terápiát ajánl, mint én. Erről jókat szoktunk beszélgetni. Ő egy progresszív, liberális, szekularizált, modern, eddig még nem volt Európát lát maga előtt, egy igazi modernizátori víziója van. Én pedig abban hiszek, hogy a bajok abból fakadnak, hogy elvesztettük a kapcsolatot a saját gyökereinkkel és saját hagyományainkkal. Tehát én egy keresztény megújulásban hiszek, ő meg egy progresszív, liberális Európában. Na hát erről aztán lehet komoly beszélgetéseket folytatni. Egyébként róla is írnak csúnyákat a Politikon, hogyha már itt tartunk, de nincs politikó fixáció. Inkább arról kérdezném még miniszterelnök urat, hogy 10 milliós ország vagyunk, említette is, hogy vannak ezek az arányok, de nagyon fontos Magyarországnak az, hogy a kelet és a nyugati legfejlettebb cégek találkozási pontja legyen, ezt egy célként is meghatározta, ez az úgynevezett konnektivitás elmélete. Ilyen mérettel, ilyen adottságokkal lehetünk-e úttörők ezen a téren úgy, hogy az meg is valósul, hogy hatékonyan tudjuk ezt tenni, tekintve, hogy nagyon úgy tűnik, hogy a kelet és a nyugat között újabb vasfüggönyök épülnek. Lehetünk. Gazdaságilag. Lehetünk, mert ez nem méretkérdése, hanem földrajzi elhelyezkedésé. És Magyarország ott van, ahol. És Magyarország ideális rendezvú helyszín a keletieknek és a nyugatiaknak. Én megkértem a Orbán Balázs politikai igazgató urat, hogy dolgozza ki ennek az elméletét, ezt a konnektivitás elméletet, szerintem nagyszerű munkát végzett,
és megkértem Szijjártó Péter miniszter urat, hogy meghajtsa végre, tehát fordítsa ezt le kereskedelem és beruházás politikai nyelvezetre, és szerintem ő is jó munkát végzett, és ez amikor a nagy elmélettől eljutunk a gyakorlatig, azt jelenti, hogy mondjuk egy vidéki nagyváros ipartelepén egymás mellett áll egy német autógyár, meg mellette egy akkumulátorgyár, ami egyébként szállítani fog ennek a gyárnak. Tehát az ilyen típusú nagyon szoros összekapcsolódás, lassan már mondhatom, hogy szimbiózis nyugati és keleti cégek között, nem csak a járműipar, hanem más technológiák tekintetében is. Itt valósul meg Magyarországon, egy nyugati cégek az 5G-ben a kínai technológiát alkalmazzák Magyarországon. Tehát nem csak autógyártásról beszélünk, hanem beszélünk elektronikáról, informatikáról és más modern gazdasági ágazatokról is. Ez dolgozik, ez van, ez létezik. Ha nem ez lenne, ha Magyarország ezt nem tudná megvalósítani, akkor egy érdektelen, szegény perifériája lennénk Nyugat-Európának. Olvashattuk a híreket az elmúlt hónapokban, igen sok ágaboga van a történetnek, hogy hány milliárd forint érkezett dollár formájában a magyar baloldalhoz, és ennek hatására született egy szuverenitásvédelmi törvénycsomag. Ezekben a percekben, napokban, órákban szavazza meg a magyar parlament, ugye ezt a Fidesz nyújtotta be. Innen oda megyek, megszavazzam az erre vonatkozó előterjesztést. Az interjú után történik ez a magyar parlamentben. Kitől kell megvédeni a magyar szuverenitást? A nyugati szövetségeseinktől, vagy a keleti potenciális kihívóinktól? És kell-e félni egy olyan ellenzéktől, amelyik ennyi dollárt, ennyi szavazatra vált? Hát az első kérdésre az a válasz, hogy mikor, kitől. Vagyis mindenkitől. Tehát a szuverenitás egy abszolút érték. Tehát egy egzisztenciális kérdés egy nemzeti közösség számára. Már ha a nemzeti közösség eljutott az egyetfejlődésnek arra a szintjére, hogy van neki államisága, nem minden nemzet jutott el ide, a magyar azért eljutott. Tehát a magyar közösség szuverenitását az állami szuverenitáson keresztül lehet megvédeni. Mi már ezen a magas szinten vagyunk, és itt kell a szuverenitásnak eleget tennünk. Vannak alacsonyabb szintű szuverenitások is, mint az állami szuverenitás, de nekünk ez a hagyományunk, ide már egyszer eljutottunk, 1100 év óta csináljuk, elég jók vagyunk benne, minden bennünket elfoglaló birodalom temetésen ott voltunk eddig, ez a stratégiánk lényeg, hogy túlélünk mindenkit, és hogy megmaradunk, tehát egy fontos hagyománya és küldetése a mindenkori magyar politikának és kormányzatnak. És ez működik is, ha észnél vagyunk. Most azért kellett erről egy törvényt csinálni, mert ugyan az alkotmány teljesen nyilvánvalóvá teszi a szuverenitás kérdését. Maga az egész alkotmány egy szuverenitás védelmi alkotmány. De kiderült, hogy vannak a jogrendszerben, mint az ementális sajtban, ilyen lukak, ahol a ravasz kisegér át tud bújni. És kiderült, hogy a 22-es választáson alkotmány ide, büntető törvénykönyv vagy találtak olyan kiskapukat, olyan lukakat a sajtban, ahol mégiscsak begurították a dollárokat, milliószám, és ezzel eltérítették, vagy eltéríthették volna a magyar emberek akaratát neki kedvező baloldali irányba, külföldi érdekeket kiszolgáló baloldali irányba. Ezeket a lukakat be kell tömni, az ajtókat le kell zárni, a kiskapukat a riglit be kell tolni a kiskapukon, szóval ez így nem mehet, ezért kellett hozzányúlnunk az alkotmányhoz is, meg más kétharmados törvényekhez is, hogy a szuverenitást védő építményünk, amiről eddig azt hittük, hogy hézagmentes, de kiderült, hogy nem, ismét hézagmentessé tehető legyen. Kelet és nyugat, többször érintettük már a beszélgetésünk során, és most szóba került a konnektivitásnak a kérdése. Viszont a világ minthogyha ezzel ellentétes irányba haladna, minthogyha a tömbösödés, blokkosodás ideje jönne el. Tömbösödünk, blokkosodunk, a kérdésem egyik része, a másik pedig az, hogy kell-e választanunk, és választottunk-e már esetleg blokkot? Csata van, inkább ezt mondanám. Tehát ha visszanézünk 20 év múlva erre az interjúra, vagy ezekre a napokra, amiben most élünk, akkor azt fogjuk mondani, hogy ezek voltak azok az évek, amikor ez a nagy küzdelem a világban, egyszerre szellemi és anyagi erők között zajló küzdelem, hogy most akkor újabb hidegháború és blokkosodás felé menjünk-e, hogy a konnektivitásnak egy új minőségét érjük el, ez ezekben az években dőlt el. Ebben vagyunk most benne. Nincs még itt az ideje, hogy eredményt lehessen hirdetni. Most az érdekeinknek megfelelően küzdeni kell, hogy a világ inkább a konnektivitás, az összekapcsolódás, az összeműködés irányába haladjon, és minél inkább
tegyük lehetetlenné, hogy visszamenjünk abba a hidegháborús blokkosodásba, ahol például én személy szerint az életem első 26 évét eltöltöttem, és biztosan tudom állítani, hogy nem jó ötlet. Oda nem menjünk vissza, az már volt. Másik irányba kell mennünk. De ez egy nyílt harc, ahol inkább a harcra kell összpontosítani, nem pedig spekulálni, hanem bele kell állni a küzdelembe. Ebben a folyamatban, ebben a harcban, ahogy fogalmazott, az európai parlamenti választások mérföldkőnek számítanak, hogyan látja a mostani európai politikát, és mik a várakozásai, hiszen azért mintha látszódna egyfajta jobboldali mozgolódás, tömbösödés. Sokat csalódtam már az európai politikai várakozásaimban. Voltak jó napjaim is, de azért talán több volt a csalódás. Mert abban reménykedtem, hogy csak létre tud jönni egy olyan jobboldali közösség, csoportosulás, amely a mérsékelt jobboldal számára, amit nevezünk Európai Néppártnak, világossá teszi, hogy nem szabad mindig csak balra nézni, és állandóan a baloldallal keresni az együttműködést, mert jobb oldalra is lehet együttműködést kialakítani, úgy is el lehet érni a többséget. És bizonyos ügyekben, bizonyos korok bizonyos ügyeket dobnak föl, most ilyen a migráció, a gender vagy a háború kérdése, a mérsékelt jobboldalnak, aminek mindig van egy komoly bázisa Európában, nem a baloldallal kell egyességre jutni, hanem inkább velünk jobboldaliakkal, és így kell létrehozni az európai többséget. Tehát többször volt már olyan, hogy azt hittem, hogy most már ott vagyunk a küszöbön, és nem. Tehát most is óvatos vagyok, amikor visszagondolok ezekre az élményeimre. Most is úgy érzem, hogy ott vagyunk az ajtónál, vagy a küszöbön. De hát aki egyszer forró tejjel megégette a szája szélét, az a hideg vizet is fújva issza. És ilyen most jön pillanat volt, amikor Ursula von der Leyen lett az Európai Bizottság elnöke? Nem, mert a von der Leyen megválasztásáról valójában a délieket vezető franciák és a V4 kötött megállapodást. Az nem pártalapon történt. Kétségkívül után a pártalapon szavaztak, de a megállapodás sokkal inkább az európai déliek és a közép-európai közötti megállapodásként jött létre, azért, hogy először kiüssük a nyerekből Weber urat, utána pedig Timmermans urat. És ez a lehetőségek közül még mindig nekünk is a legjobbnak mutatkozott. Most is azt gondolom, ennél csak rosszabbat kaphattunk volna. Nem vagyunk boldogok, nem egy boldog házasság ez, de ennél csak rosszabb párt szerezhettünk volna magunknak, úgyhogy örüljünk, hogy mögöttünk van ez a 5 év. Támogatná az újrázását? Hát nem ettem messzet, hogy ismét úgy fogalmazzak, hogy itthon szoktunk, tehát semmi jót nem kaptunk, ami indokolná, hogy őt támogassuk, és Európa nincs is abban az állapotban, hogy azt tudjuk mondani, hogy jó munkát végzett a bizottság. És nyilván a bizottság munkája nem választható el a bizottság elnökének teljesítményétől. Tehát vezetői szempontból ez nem olyan 5 év, amire azt lehetne mondani, hogy hajrá, még azt kell skandálnunk, hogy még 5 év, hanem azt mondjuk, hogy jöjjön már valaki, aki végre igazán határozott jó vezetőként új irányt szab az eseményen. Máshogy kérdezem, van-e jelöltje? Vagy van-e egy ideája, hogy milyen lenne inkább? Hát ideálom mindig van természetesen. Jelöltem nincsen, mert nem nekem kell, hogy jelöltem legyen, mert ez megint csak a nagyfiúk játéka, és nekünk persze ebben van egy nagyon fontos szavazatunk, majd amikor az Európai Tanácsban meg kell lennie a leendő bizottsági elnök mögött egy bizonyos számú szavazatnak, akkor ami ilyen kis egyetért, pont úgy, mint az összes többiek, a nagyok is csak egyetér. De a szövetségeket, amely egy személyi döntés mögé szükséges és kell, azt inkább a nagyok szokták létrehozni. De vannak tárgyalások, természetesen nem akarok ebből nagy titkot csinálni. Beszélünk egymás között arról, hogy miután ami most van, azzal nem vagyunk elégedettek, mi lenne, ki lenne a jobb. Világos. Akkor jól dekódoltuk a 444-nek adott nyilatkozatát a Ursula von der Leyennel kapcsolatban. Közeledik egy másik választás is. Nyilván ennek a tétje egészen más, és más léptékben értelmezhető. Ez az önkormányzati választás egy időben lesz Magyarországon az EP választással. Itt mindenki most Budapestről kalkulál, és arról, hogy a Fidesz hogyan viszonyul Budapesthez, elengedte, számít-e még neki, hogy itt győzelmet arasson a kerületekben, főpolgármesteri székben, akár ön hogy látja, mi a tét ezen a választáson, így az eddigiek tükrében is akár? Hát nézd, hát először is a Fidesz, különösen a KDNP-vel együtt, a legnagyobb politikai erő Budapesten is. Tehát az erkölcsileg vállalhatatlan lenne, hogy mi Budapestet ne vennénk komolyan, hiszen mi vagyunk itt a legerősebb párt. Az, hogy egyébként az egymástól különböző gondolkodású pártok összefognak velünk szembe,
és megakadályoznak bennünket abban, hogy a legerősebb párt adja a főpolgármestert, és hogy nekünk legyen többségünk a budapesti testületben, ez a politikai játszmák része természetesen, de ez nem változtat azon a tényen, hogy a legnagyobb támogatottsága az a mi eszméinknek, a mi gondolatunknak, a mi programunknak van. Tehát ez a nemzet fővárosa, a budapestiek otthona és a nemzet fővárosa. Tehát azok élnek ebben a városban a legtöbben szerintem, akik büszkék akarnak lenni Budapestre, nem csak azért, mert az ő otthonuk, hanem azért is, mert ez a hazájuk fővárosa. Ezt nevezhetjük jobb oldalnak, vagy jobb középnek, egy polgári kultúrának Budapesten. Most lehet, hogy ez nem adja ki az 50%-ot, de bármely más párttal összevetve ez a legnagyobb csoport. Tehát nekünk őket szolgálnunk kell, őket képviselnünk kell, ezért Budapesten mi harcolni fogunk mindig, most is. Kicsalogathatunk a Fidesz elnökéből egy esetleges döntési időpontot, mikor lesz főpolgármester jelölt? Mert ugye azt se tudjuk még, hogy ki a kihívó, mert ott van egy kis vita Karácsony Gergely környékén, de mármint, hogy ki az, aki újrázni szeretné és a Fidesz kihívni, de azt még nem tudjuk, hogy a kormánypárt kit indít. A mi döntésünket sem a személyt illetően, sem az időpontot illetően nem tesszük függővé a másik oldal állapotától. Tehát mi valamikor március elején szándékozunk erről olyan döntést hozni, amit a nyilvánosságnak is megmutathatunk. Világos. Egy kérdés még az ellenzékkel kapcsolatban. Hát 13 évnyi kétharmad után nem hiányzik esetleg egy olyan kihívás, ami nem az Európa és a világpolitikát jelenti, hanem itthon egy olyan kihívó, aki mondjuk úgy fogalmazunk pestélyesen, kicsit megszorongatja a Fideszt választáson. Hát nem úgy tűnik, mintha itt lenne. Ugye a mi ellenfeleink ereje nem itthon van, hanem külföldön. Tehát arra a kérdés, hogy kik ellen harcolunk mi, akkor persze itt van ez a Gyurcsány korszak, de az önmagában már, azt már önmagában magunk mögött hagytuk volna régen mi magyarok. Már nem is emlékeznénk rá. Azért van ez itt, azért félelmetes, és azért kell vele szemben folyamatosan harcolni, mert hiszen nagyon nagy nyugat-európai baloldali, meg amerikai baloldali erők vannak mögöttük. Legutolsó választáson láthattuk, hogy nem csak szavakban, nem csak biztató gesztusokban, hanem guruló dollárok millióiban vannak mögöttük is. Azért ez így sok. Tehát egy soros birodalom, egy nyugat-európai és amerikai liberális baloldali médiahálózat, üzletemberek, vagy ki tudja honnan jövő állami pénzek is, amiket oda tesznek mögé, ez így együtt nagy falat egy olyan országnak, mint Magyarország. Nem a legjobb befektetésük, azt jegyezni. Igen, de azért nekünk nagyon komoly kihívás. Tehát mi minden erőnket össze kell szedni. Tehát Magyarországnak, meg a magyar jobboldalnak minden erejét össze kell szednie ahhoz, hogy ezt a nagy nemzetközi Góliátot, milyen Magyar Dávidként le tudjuk győzni. A múltkor is csak óriási bravúrára sikerült ez. Tehát ez egy nyílt harc. Tehát én nem legyintenék, én nem intézem el egy kézmozdulattal vagy kézlegyintéssel a magyar ellenzéket csak azért, mert hallom meg, látom őket a parlamentbe. Hát az valóban olyan nagy figyelmet nem kell kiváltson az emberből, de nem ez a lényeg, hanem mögöttük van. És az komoly erő. Tehát én azt kell, hogy mondjam, hogy minden kihívás, minden választás Magyarország számára nagy erők közötti küzdelemben dől el, és itt hozzá kell számolni a nyugati, progresszív, baloldali, liberális világot a mai magyar ellenzékhez. És mit tud tenni egy Az a kérdés, bocsánat, hogy nem lenne, mert az volt a kérdés, hogy nem lenne kedvünk valami színvonalasabb ellenfélhez. Volt azért régen ilyen. Igen, de az ember jó, ha nem csapja be saját magát. Tehát ha néző lennék, és ha lelátón ülnék, akkor azt mondom, hogy jó meccshez 2 jó csapat kell. És akkor jó lenne, ha lenne egy jó csapat. De miután az egyik csapat mezében vagyok, olyan nagyon nem bánom, ha 6-ot vágunk, akkor ha választhatok, inkább ezt a 6-ost választanám egy kiegyensúlyozott, döntetlen szagú küzdelem helyett. Magyar Dávidról beszélt. Mit tud tenni a Magyar Dávid Brüsszelben? Tud eredményeket elérni? Ugye itt nem csupán egy Európai Uniós választás következik, hanem minden bizonnyal Magyarország lesz következő második felében az Európai Uniónak a soros elnöke. Mik a tervek? Ugye az európai politika az dossziék alapján működik, sok száz dosszié van, és az elnökségnek az a dolga, hogy amikor egy ország az elnökséget fél évig ellátja, akkor vagy minden dossziét, vagy néhány kiválasztott dossziét előre vigyen, intézze az ügyeket. A sokkal inkább egy organizátor, egy közvetítő, egy békét teremtő, egy kiegyenlítő szerep, semmint a szokásos nemzeti érdeket képviselő harcos Magyarország. Tehát az nekem is egy másik meló lesz majd. Az is politika, de egy másfajta, mint amit eddig kellett csinálni. Az a szerencsém, és azért vagyok inkább bizakodó, mert egyszer már ez volt.
Tehát egyszer ezt a munkát el kellett látnom még 2010 vagy 2011-ben, amikor Magyarországra esett a soros elnökség. És akkor azt megcsináltuk. Akkor is az volt a helyzet, hogy kiderült, hogy a magyar diplomácia, a magyar államigazgatás, a magyar szakpolitikának a mélysége, a felkészültsége, a tudása, az bármely európai országgal állja a versenyt. Itt nem kell azt mondanom, mint a franciák, ők nagyobbak, mert mi vagyunk olyan jók, mint bárki. Akármekkor országról is van szó. Tehát a mi Európai Uniós elnökséghez szükséges közigazgatási szakmai tudás mennyiségünk, és annak a mélysége és minősége bármely európai országgal fölveszi a versenyt. Én nagyon jó munkatársakkal dolgozom most is, és nagyon jókkal dolgoztam 2011-ben is. Ha jól emlékszem, akkor erős Európa, ez volt az uniós elnökségünknek a jelszava. Erősebb lett Európa? Ezt már félve kérdezem azok tükrében, amit itt beszéltünk itt az elmúlt. Az eltelt 10 évben nem erősebb lett, hanem gyengébb. És most, hogyha lehet jósolni, nyilván itt egy komoly programsorozatról beszélünk, nagyjából mi lesz a fő üzenet, amit Magyarország Európának ajánl? És hogyha azt olvasom a Magyarország és a külföldi kritikusokat, hogy egyébként Orbán Viktor kivezeti az országot az Európai Unióból, akkor egyáltalán ott leszünk-e még? Nem ki, hanem be. Egyre beljebb. Tehát az én tervem nem az, hogy ott hagyjuk, hanem hogy elfoglaljuk Brüsszelt. Tehát nem az az elgondolásom, hogy Magyarország álljon félre, meg álljon a dolgok szélére, a külső körre, hanem hogy menjen befele. Képviselje az eszmét, képviselje az értékeit, képviselje a programját, és győzzön meg egyre több országot arról, hogy ez jó. A Magyarországon az itthoni sikerek is azért fontosak. Persze nekünk azért fontosak, mert ez a mi országunk, meg a mi életünk. De nemzetközi összefüggésben azért fontosak, hogy amikor Magyarország mond valamit, akkor egy sikeres ország beszéljen. Lehetsz te okos, de ha nem vagy sikeres, akkor ki hallgat rád? És az, hogy nekünk sikerült a teljes foglalkoztatást elérni, hogy a 2010-es válságból a magyar gazdaságot teljesen újjáépítettük, hogy itt valóban van egy konzervatív keresztény politikai rendszer, amely képes eredményeket elérni, amely méltó arra, hogy újra válasszák és kiérdemelje az emberek bizalmát, ez mind olyasmi, ami növeli a brüsszeli érveinknek a súlyát. Tehát én befele szeretnék menni, és előbb-utóbb azt szeretném, ha úgy néz neki Brüsszel is, meg egész Európa, mint mi, vagy ha nem is néz úgy ki, legalább komolyan megfontolná Brüsszel is, meg a többi uniós tagállam is, hogy mi az, amit át tudna venni a magyar modellből, amit fölépítettünk, és amely láthatóan működik, és itt a Kárpát-medencében sikeres. A más sikerek, akkor egy picit beszéljünk a sportsikerekről is. Itt főleg a foci terén azért vannak eredmények. Az eredményeket, vagy inkább máshogy kérdezem, Szoboszlai Dominikot a stadionépítéseknek az eredményének látja, vagy termékének látja? Sosem volt a fejemben ilyen összefüggés. A sportra nagyon sok pénzt költ Magyarország. Nem csak a létesítményekre, hanem általában a sportolókra, a sportegyesületekre, az utánpótlás akadémiákra, vagy egyszerűen csak a kis klubokra is. Emögött, ami engem illet, inkább egy szülői meggyőződés van. Nem csak a saját életem, mert lehúztam 31 évet azért öltözőkbe, és tudom, hogy az jót tesz az embernek, hanem az is, hogy látom, hogy milyen veszélyeket tartalmaz, milyen veszélyeket hoz magával a modern világ. Látom a fiatalokat, hogy milyen nehézségekkel küzdködnek. A kütyüktől, a pornográfián keresztül, a elmagányosodásig, a mély elemző tudás helyett az internet információs begyűjtési logikáik. Szóval látom, hogy van, hiszen vannak gyerekeim, meg vannak unokáim. És az a meggyőződésem, hogy nagyon nehéz dolga van ma a szülőknek. Tehát ha egy szülő nem a divatok szerint, és azoknak kiszolgáltatva akarja, hogy a gyereke fölnőjön, hanem van egy elgondolása, hogy milyen egy jó ember, milyen egy becsületes ember, milyen egy tisztességes ember, milyennek szeretnéd látni a fiadat meg a lányodat. És azt szerint akarod őket nevelni. Az ilyen szülők azért bajban vannak. Ugye mindenki sokat melózik eleve, kevesebb az idő, ami a gyerekekre jut, és a hatások, amik érik őket, azok sokkal brutálisabbak, mint amik bennünket értek 40 évvel ezelőtt, vagy 50 évvel ezelőtt, és azok se voltak egyszerűek. Tehát ma a szülőknek segítségre van szükség. A rendes szülőknek, akik törődni akarnak a gyerekeikkel, azoknak segítséget kell adni. És egyik segítség, amit a magyar állam adhat, mert nem akarunk beleszólni mi a gyereknevelésbe, de segíteni akarunk. Amiben segíteni tudunk, az a sport. Ahol be lehet adni a gyereket, jó kezekben van, edző van vele, kemény kézzel bánnak vele, feltételeket, elvárásokat támasztanak, fizikaiakat is, csapatban kell dolgozni, egy öltözőben helyt kell állni, tehát a sport kifejleszti benned azokat a képességeket, ami hozzásegít az, utána sikeres, boldog és értékes ember legyél, hogy az apád meg az anyád úgy nézzen rád, hogy azt mondja, hogy na hát erre gondoltunk.
Tehát ehhez segítséget kell, és a sport a legjobb, amit tudunk tenni. Van még néhány más eszközünk is. De a sport azért jó, mert a gyerek szabadságán keresztül megy, mert hát a gyerek ha akar sportol, ha akar nem sportol. És ha már választott valamit, akkor meg könnyen rá lehet venni, hogy csinálja végig. Úgyhogy én mindig ebben a logikában közelítettem meg a dolgot. Szoboszlai Dominik, mint magyar hős, persze nagyon fontos, mert én is szeretek rajongani magyarokért, legyen az Nobel-díjas, vagy éppen Liverpool középpályás. Tehát nekem is kellenek, nekem is nagyon jól esik, hogy vannak nagy magyarok, és nem csak a múltban a könyvespolcomon, hanem itt közöttünk is vannak nagy magyarok, és az engem is lelkesít, meg nekem is erőt ad, és biztos a többi ember is így van ezzel. És persze fontos, hogy legyenek sportsikerek és futballmeccsek, meg egy stadion, ahol összejövünk, ott olyan hangulat van, hogy sehol máshol az életedben olyat nem tapasztalhatsz meg, ha egyszer elmentél oda, ezek mind fontosak. De a gyerekek felől kell inkább nézni az egészet. Ilyen értelemben, amit csináltunk az elmúlt években, nagyon sikeres, mert a sportoló gyermekeknek a száma megnő. Ehhez képest az élsport teljesítménye, az tiszteletre méltó, de másodlagos. A legfontosabb az utánpótlás. Még egy sport, de személyes kérdés. Mikor találkozik Szoboszlai Dominikkal? Egyszer találkoztam vele, akkor még nem volt ilyen nagy király, mint most. Már nem tudom, melyik meccs előtt találkoztam vele a Telki táborában az MLS-nek valamiért ki kellett oda mennem Csányi Sándor, és éppen ott ültek a Szalai, tehát a nagy királyok ott ültek az asztal körül, ott volt akkor még fiatal Szoboszlai Dominik is, és 3-4 szót váltottam vele is, mert ugye ott a Puskás akadémiások is vannak a válogatottban, a kis Sala is ott van, és akkor oda mentem hozzájuk, és akkor 1-2 percig eltűrtek engem ott, de láthatóan nagy igény nem volt arra, hogy itt a miniszterelnöke kávézanak, úgyhogy eljöttem onnan. Én ugye TS csapatban játszottam gyerekkoromban, én sose szerettem, hogyha a meccs után, vagy valahogy így, mikor fontos pillanatokon a TS elnök bejött az öltözőbe, úgyhogy én is igyekszem ettől távol tartani magam, mert a játék is, meg a siker is, meg az öröm is igazából a játékosoké, nem a vezetőké. Nekünk egy külön szobánk van, ahol örömködni kell. Meg kell hagyni a sikert, a diadalt a játékosoknak, mert az ő nagy teljesítményük. Ezért aztán nagyon ritkán megyek be öltözőbe, legfeljebb, ha behívnak, de akkor is igyekszem inkább ezt Csányi Sándorra hagyni, akinek viszont hivatali kötelessége. Tehát diszkrét viszonyom van Dominikhoz is, de ő a király, tehát nincs itt kérdés. Magyar miniszterelnökök jönnek-mennek, a Liverpoolba kevesen játszottak Magyarország polgárai közül, kevesebben játszottak a Liverpoolba, ráadásul olyan elismertség mehet, mint ők, mint ahány miniszterelnöke volt Magyarországnak. Úgyhogy nem az a kérdés, hogy én mikor találkozok velem, ő mikor hajlandó majd velem találkozni. A beszélgetésünk vége felé egy kicsit személyes, meg arra is rátérve, hogy azért karácsony közeledik, ez egy különleges időszak a hívő emberek számára. Tavaly egy furcsa videó óta tudjuk, hogy reformátusként Rórátéra jár. Megkérdezném miniszterelnököt erről, hogy mit jelent önnek ez az időszak és ez a reggeli mise. Hát nézd, mindenki születik valaminek. Én kálvinistának születtem, így is próbálom élni az életemet. Érdekelnek a hitviták, de az elvem, hogy nix ugri-bugri. Tehát aminek születtél, abban a közösségben kell helytállni, ezért sose gondoltam negatív összefüggésben a vallási hovatartozásomra, már ha egyáltalán gondoltam valamit, mert hosszú ideig nem gondoltam én erről nagyon sokat, de aztán megerősödött bennem az identitás, hogy ez így van jól, ahogy van. De én egy ökumenikus családban élek. Tehát ugye a feleségem katolikus, és azt a régi magyar hagyományt követjük, hogy a gyerekek a szülők felekezeti hovatartozását követik. Tehát nekem van 4 katolikus lányom, meg egy kálvinista fiam. Ezért megyünk mi mindenhova. Tehát nekünk nem idegen az egyik vagy a másik közösség, és miután a kálvinistáknál a Roráte szerintem egyébként mélyen megrendítő szokása nincsen. Ezek nincs hajnali istentiszteletünk, ezért ilyenkor elmegyek a katolikus testvérekhez, akik szívesen látnak egyébként. Karácsonyi készülődés. Hogyan néz ki egy karácsony az Orbán családnál? Van valamilyen karácsonyi családi hagyományuk? Hát a legfontosabb, hogy túl kell élni. Tehát ennyi gyerekkel, fa, feleség főz, semmi nem készül időre, mindenki ideges. Van egy olyan pillanata az egész adventi várakozásnak, ami jól megy, 4 héten keresztül meggyújtjuk a gyertyát, és nyugalom van, de amikor készülünk az utolsó napra, a Szenteste vacsorájára, akkor mint a hirtelen minden fölborult volna, és van egy pillanat olyan délután 3-4 óra körül, amikor az se világos, hogy lesz-e itt ebből karácsony. És akkor kell nagyon családfői, nyugalmat árasztó módon valahogy kézbe venni az eseményeket, hogy minden elkészüljön, és hogy nem csodák csodára, a végén minden összeáll.
és akkor kisimulnak a dolgok. Mindenkinek van dolga, a bajok abból szoktak fakadni, hogy vagy nem végzi el, vagy túl későn kezd hozzá. Nekem is van dolgom, és én is igyekszem ellátni. Hagyományok vannak, ugye miután még mindig vannak gyermekeim, akik nem házasok, ők mindig hazajönnek szentestére. Tudjuk, hogy kinek dolga díszíteni a fát, melyik dísz kinek kell föltennie, ki fog majd csengetni. Tudjuk, hogy konyhában kinek mit kell csinálni. Nekem is megvan a dolgom, igyekszem eznek eleget tenni. Nagy dolog, ugye lecseréljük akkor a képeket is a falon, és akkor más vásznak vannak. Szóval az egész hirtelen egy ilyen néhány ideges óra után egy ilyen fantasztikus, mély, megrendítő, ünnepi, szeretetteljes békévé változik, és ez mindenki hozzáteszi a magáit, és örülünk. És mi az ön dolga? Hát az egyik dolog az, hogy kertes házban lakunk, tehát a kemencét azt férfi munka, nekem kell befűteni, utána a feleségem abban főzhessen, és nekem, amíg Gelsei bácsi barátom élt, addig volt egy másik feladatom. Ő egy fantasztikus ember volt, Isten nyugosztalja, aki Angliába menekült ki korábban, és vele volt egy megállapodásom, hogy a feleségem sütött neki libamáját, ő pedig hozott nekem pudingot, angol pudingot, ami nem azonosan magyarral, ez egy másik műfaj. És azt nekem kellett elkészíteni, ami passzol a képességeimhez, mert egy előre elkészített edénybe kellett kb. 2 órán keresztül 2 és főzni. Semmit nem kell, csak ott kell mellette állni, hogy nehogy véletlenül kiszakadjon, ennyi a feladat. Ez általában az én dolgom volt, de miután Gelsei bácsi nincs velünk, egyre rosszabb minőségű pudingokat kapok, tehát lehet, hogy ebben az évben már bele se kezdek ebben, majd meglátjuk. Meglátjuk, miniszterelnök úr, köszönjük szépen a beszélgetést, és köszönjük szépen a Mandiner nézőinek és hallgatóinak, hogy hallgattak bennünket. Ez volt a Mandiner reakció és stratégia külön kiadása Orbán Viktor miniszterelnökkel. Kövessenek, hallgassanak bennünket továbbra is, viszontlátásra, viszonthallásra.